Laci, az, hogy neked honnét lett a színház a hivatásod, ez így jó kifejezés, vagy nem biztos, hogy jó? Hogy az a pont vagy pillanat megvan, vagy ez hosszú, összetett Ez egy folyamat? hosszú, összetett folyamat. És a legfőbb csomópontok mik benne talán? Hát az egyik a gyerekkorom, amit itt el is meséltem, azt hiszem, emlékszel. Igen, emlékszel, hogy leszart a galamb. Igen. De hát ez mondjuk egy ilyen anekdotikus emlék, de hogy mondjam, csak komolyan megmarad bennem ez az élmény, és akkor az a tudat is, hogy sikeres vagyok. Személyekhez köthető a dolog? Igen. És akkor kik azok a személyek? Hát mondom, először sorban is az édesanyám, aztán meg a Bécsi Tamás. És egyébként akkor ez a kettő volt, aki pályára állított? Igen, gyakorlatilag, igen. Utána pedig a Lengyel Pali, az volt a harmadik nagyon meghatározó személy, aki jelentősen befolyásolta a pályafutásomat. És hát ez persze a periférián voltak sokan, de akik döntőek voltak, az mondjuk az Eck és a Vidákovics. És, de hát akkor már pályán voltam, az az igazság, és akkor már nem ugyanaz az élmény, mint ami a Bécsivel és az anyámmal volt. Mert milyen az az élmény, ami a Bécsi és az anyud élménye? Hát az, amikor rádöbbensz arra, hogy kell színházat csinálni, és hogy a színház csinálás mitől öröm. És ott mi volt, amitől öröm volt? Hát őszintén szólva gyerekkoromban nem igen tudtam megmagyarázni, ott a taps volt az egyetlen motivációja, aminek örültem. Tehát hogy ottan tetszett a népnek, amit csinálok. A Bécsinél ott pedig feladat volt, és tehát ott nem a tapsra fókuszált az ember, hanem arra, hogy meg tudja oldani ezt a feladatot. Tehát kaptál egy szerepet, mondjuk én kaptam a Menőkeuszt a Feliciai nőkbe, és akkor arra koncentráltam, hogy azt hogy oldjam meg. És az a folyamat, és közben a Bécsivel való kontaktus, az volt az igazi színházi élmény akkor számomra, és nem annyira az, hogy most akkor játsszuk, vagy nem játsszuk. Tehát nem a színpadon való létezés, hanem az a folyamat, amíg a színpadig eljutottál, és annak már nem volt súlya. Egyébként én is valahogy azt gondolom, hogy az Albinnál ez volt, ami létezett. De Laci, hogy ez munka volt, vagy élmény volt? Tehát az élmény. A folyamatot minek élted? Élménynek éltem, meg mind a két gyerekkoromban is, meg felnőttem, tehát a középiskolás koromban is. És hát végül is felnőtt koromban is, mikor Mágocson dolgoztam, akkor is élményként éltem meg a színházat. Akkor kezdtem nem élményként is megélni, amikor már úgymond professzionális színházat csináltam, a kis színházat, meg a nyári színházat, és akkor hát voltak azok az úgynevezett kötelezők. Tehát ez amikor nyáron eljön a nyár, és akkor muszáj előadásokat csinálni. És akkor ezek a darabválasztások, szerződtetések, és hogy mondjam, a próbafolyamatban való megakadások, amikor nem lehetett nagyon variálni, mert jött a bemutató ideje. A prés. A prés, igen. És ez már egy kicsit, ez már nem az élményhez. Élmény, csak rossz élmény. Laci, kényszeríthetlek olyan helyzetbe, hogy mondjuk ilyen, tehát én azt gondolom, hogy te tovább vittél egy bécsi-féle örökséget, és kvázi én azt gondolom, hogy nagyon sok embernek lettél a Bécsi Tamása. Hát nézd, ezt én nem így kezelném, mert a Bécsi... Cizellálod akkor? Hogy? Cizellálod nekem? Igen. A Bécsi egy teoretikus színházi ember volt, én pedig soha nem voltam egy teoretikus. Én sokkal inkább emocionálisan, tehát érzelmi módon közelítettem a színházhoz. Más kérdés, hogy ezt az emóciót a bécsi-féle elméleti munkák nagyban támogatták. Tehát, hogyha elakadtam, akkor a bécsi elméleti munkáit olvasgattam, meg latolgattam, meg próbálgattam.
amik segítettek nekem a továbblépésbe. De hogy mondjam, a darab választásaim is, és az egész próbafolyamat arról szólt, hogy mindig tudtam, hogy fogok befejezni egy darabot. Kvázi... Az utolsó jelenetet tudtad? Nem a jelenetet tudtam, hanem inkább az utolsó mondatokat. Tehát, hogy kvázi hova akarok eljutni. Tehát, hogy mi az a végső mondat, amitől az ember megdöbbenhet a nézőtéren, amitől felszökik a vérnyomása, vagy mosolyra görbül a szája, vagy nem tudom micsoda, és ezt mindig, a darabválasztásaimnál mindig az volt a dolog, hogy ezt mielőbb megtaláljam, és akkor tudtam, hogy akkor ezt a darabot játsszuk, és hogy jutok el oda addig a pontig, az volt az én kalandom a próbafolyamatok során. Nyilván azért valamennyire volt bennem tudatosság is, mert úgy kellett darabot választanom ezen túl, hogy volt egy csapatom. És a csapatomra kellett darabokat találnom, tehát hiába akartam volna én megcsinálni a Rómeó és Júliát, nem volt Júliám se, meg Rómeóm se. És nem volt olyan ideám, ami ezt átírta volna, tehát mert nyilván lehet egy... Már az, hogy nem volt egy olyan koncepciód, vagy egy olyan... Nem volt egy olyan koncepcióm, amivel, tudom én, a Stencer Bélával játszottam volna el. Hát Rómeót. Érted? Mert alapvetően a Stencer Bélában is megvannak ugyanazok az érzelmek, vagy meg lehetnek, mint a Rómeóban, de egy ilyen korpulens figura nem illik bele a magyar nézőnek az ízlésvilágába. Vagy mit tudom én, a Brucknak van egy filmje, a Hamlet filmje, amit egy színházi előadásból csinált Hamlet filmet, ahol ugye egy fekete srác játsza a Hamletet. Ami ugye nem bevett dolog a színházi gyakorlatban, hogy egy dán királyfi, az európai színházi kultúrában, egy dán királyfi fekete. Na szóval ilyen módon, tehát ezen módon nem vagyok a bécsi iskolának a követője, ez nagyon egészen biztos. Abban a vonatkozásban talán igen, hogy a Bécsi volt képes arra, hogy így összehozzon embereket, és olyan színvonalon dolgozzon velük, ami kedvet csinált a játékosoknak, és ami ösztönözte őket a továbbfejlődésre. Itt most a kedvcsinálás, és tehát hogy arról beszélünk, hogy akkor, ha jól értem, hogy egy csapatot építettél, igen. Tehát a csapatépítési metódust, azt viszont Bécsi is tette és csinálta. Persze. És most elhangzott egy olyan dolog, amiről még soha életemben nem beszéltem veled. Laci, hogy a magyar nézői kultúra nem engedte meg azt, hogy te a Stencerből Rómeót csinálj, de biztos csináltál volna belőle. Hát nem biztos, vagy lehet, de hogy egyébként jó, engem érdekelne. Elképzelésnek nem rossz. Tehát, hogy te a nézőnek készítetted az előadást? Hát nyilván a nézőnek készítettem, de nem igazán befolyásolt az, hogy a néző mit szeretne látni, hanem az befolyásolt, hogy ez a néző, aki nem tudja, hogy ilyen is van, vagy így is lehet, elhiggye nekem, hogy így is lehet. Tehát amikor Mágocsra kerültem, és megcsináltam a Peter Weissnek a Mockinpotját, akkor tudtam, hogy a falusi közönség ezt a fajta abszurd színjátékot nem igazán érzi majd a magáénak, mert ő egy operetthez, egy ilyen ad absurdum Molnár Ferenchez van szokva, egy polgári vígjáték szinthez van szokva, és nem ehhez. De nagyon bíztam benne, hogy úgy meg tudom csinálni ezt az előadást, hogy ezt az elzárkózás falat át tudom törni vele, és át tudtam törni. Ha jól értem, de most, mert annyira divatos mindig azzal foglalkozni egyébként, hogy a néző, ilyen örök kérdés, és most valahogy megint divat, hogy a néző fogékonya arra a színházra, amit csinálunk, hogy nevelem-e a nézőt, hogy a színházzal nevelem a nézőt, hogy a nézőnek van egy igénye, annak az igénynek megfelelek, akkor vajon
az én színházi gondolkodásmódon fejlődik-e általa, tehát hogy mi az, amit adok a nézőnek. Hogy azért az biztos, hogy nem megoldás, nem, hogyha csak azt adom, amit akar. Tehát, hogy benned hol mozog ez az egész, hogy hát lehet nevelni a nézőt, jó ez a szó, használható, csúnya, mert hogy végülis Mágocson azért történt valami. Hát persze, hogy történt, és hát hogy mondjam, lett egy közönségünk Mágocson. Tehát ebből a szemszögből nyilván lehetett nevelni a nézőt, mert volt benne ugyan egy kis sznobizmus is nyilvánvalóan, mert mikor a magyar televízió kijött és mozit csinált rólunk, és akkor leadta a TV1-en, és az egész falu ott ült a tévé előtt. Sőt, lehet, akkor csak egy csatorna volt, nem Laci? Hát persze. A tévé, nem, azt hiszem már akkor 2 volt. Ott ült a tévé előtt, és akkor, hát ugye akkor kezdett ilyen sik lenni, hogy akkor eljövünk és megnézzük ezeket, hogy miket csinálnak. Ha már tévében is benne volt. Igen, ha már tévében is benne vannak. De inkább később, amikor ugye a professzionális szín, de még előrébb megyek, amikor még a Dr. Sándorban csináltam az amatőr színpadot, és jártunk Kazincbarcikára, ahol nyertünk is ugyanilyen stílusban, egy ilyen abszurd drámával, kiváló együttes. Ez volt az amatőr színházak legfontosabb személye gyakorlatilag akkor. És akkor egy idő után eljutottam arra a pontra, ugye, hogy azt, amit a Pál Pistiék, a Fodor Tamásék, Lengyel Paliék csináltak, azt én nem tudtam volna olyan színvonalon csinálni. Ezt meg már ezt a fajta abszurdot, amit én csináltam, ezt már nem akartam folytatni, tehát tovább akartam lépni. Nem mást akartál? Mást, igen, mást. És akkor határoztam el, hogy játszunk úgynevezett egész estét betöltő drámákat. 2 felvonás, 2 felvonás, vagy 3 felvonás, 3-4 felvonás, teljesen mindegy, és akkor így jutottunk el, és akkor ebből lett a Diákszínház végső soron, ami megint csak nevelési célzatú volt, mert arra gondoltam, hogy ha a diákoknak a úgynevezett kötelező irodalmat bemutatjuk sorozatban, akkor a diákok egész biztos eljönnek, nézni fogják, ha jól csináljuk, akkor megszeretik, és akkor... Most 60-es évek végén vagyunk? Nem, a 70-es évek közepén. Aha. És akkor, sőt, még inkább a második felében. És akkor ez rajtunk múlik, és akkor ez már nevelés kérdése volt. Tehát volt egy olyan diákközönségünk, akik később 5-6-8-10 év múlva jártak az egyetemi színpad előadásaira is, meg a nyári színház előadásaira is, ha meglátták, hogy azok a nevek vannak ott, akik a diákszínházban csináltuk a dolgot. Kicsit azt mondtad, hogy közönséget neveltél a későbbi színházban? Igen, ezt azt hiszem lehet mondani így is. Az más kérdés, hogy őrült nagyot buktunk az első kísérletünkre, hihetetlen nagyot. Ez mi is volt? Az Árad-a-gazság. Ez kicsit más jelzővel illettük. Érted, akkor ezt most nem mondhatjuk. Ezt most nem mondjuk. De már mindenki tudja. Igen. Na és tehát ebből a szempontból nyilvánvalóan a közönséget neveltük. Aztán amikor a Toncsival meg az Eck Imrével összekerültünk, az is ennek kapcsán jött létre, mert a Tóni megnézte egy Antigóné előadásomat. És addig még nem ismertük egymást, tudtuk, hogy vagyunk, de közelről nem ismertük egymást, és akkor elkezdett érdeklődni utánam. És akkor megkeresett, és akkor hát szóval így kezdődött a barátkozásunk. Később aztán meg is csináltuk az úgynevezett Totális Színházba az Antigónét. Mit jelent nektek a Totális Színház? Na itt kezdődik a dolog. Hát az igazság az, amikor a Színművészeti Egyetemre jártam, drámaelmélet, dramaturgiát tanultunk, Lengyel György volt az osztályfőnököm, és tulajdonképpen tőle hallottam nagyon sokat a Craigről. És olvastam is róla egy csomó mindent, és az ő színházi koncepciója, vagy ha tetszik, az elméleti elképzelései a színházról igen nagy hatással voltak rám, ugyanúgy, mint a bécsi féle teoretika is hatott rám,
és abban volt borzasztó nagy szerepe a díszletnek, a jelmeznek, a mozgásnak, az éneknek, a szövegnek. Tehát ezt mi így globálisan totális színháznak neveztük, amikor úgy gondoltuk, hogy minden ugyanolyan súllyal van benne egy előadásban. Mert ha ez minden erősen van benne egy előadásban, akkor ez önmagában is egy magával ragadó tényező. Na most ennek kapcsán ugye képzőművészekkel, zenészekkel, táncosokkal nagyon szoros kapcsolatba léptem, és mindaz, amit én nem tudtam... Azért, mert ez volt a motiváció. Ez volt a motiváció, igen. Nyilvánvaló, én a képzőművészethez olyan szinten nem értettem, azt el tudtam dönteni, hogy egy előadásban az a kép az jó vagy nem jó, de én magam nem tudtam konstruálni egy olyan díszletet, mint a Bachmann. Ez a Bachmann volt? De ez a Bachmann volt. Tehát magyarul ehhez egy képzőművész kell, aki ki tudja találni azt, hogy egy Krezsa Búcsú című darabjába egy hatalmas tölgyfa kell a színpadra, amin lógnak a zenészek, és ott játszanak. De mondjuk pont ez a Búcs ezért túlnőtt mindenem, mert gyakorlatilag ez az egész város magja színházzá vált. Így van, egy másik történet már. Így van, ez egy másik történet. Odáig, ott csúcsosodott ki tulajdonképpen ez a mi kísérletünk. És akkor, hogyha időben megnézzük, ez amikor, tehát a 70-es évek közepén elindul egy ilyen gondolatiságot, és a csúcs pedig mikor volt? És a 80-as évek második felében. Tehát 10 év múlva. Hát jó 10 év múlva, igen. Amikor a horvátországi színházi fesztiválon az év legjobb előadása díjat kaptuk mi, magyarok, egy horvát fesztiválon. És akkor ez a Krék Totális Színházának az első pillanata volt a Árada? Nem, az volt az első pillanata, igen, de aztán igazából az Antigónéban csúcsosodott. Viszont az nem bukott meg, nem? Az nem bukott meg, igen. De bocs, honnét tudod, hogy valami megbukik, vagy nem bukik meg? Hát honnét tudtad, hogy nem abból tudtam, hogy ami Kazincbarcikán volt, hogy ment az előadás, én álltam a takarásba, néztem szerencsétlen színészeket, hogy szenvednek, és a nézőtéren sörös üvegek gurultak, emberek jöttek, mentek kibe. Szóval a koncentráció úgy mondja hiányzott a nézőtéren az előadás iránt, és én ezt föl is fogtam, hogy miért nem tudnak egy előadásra koncentrálni. Tehát ez nekem egy baromi jó lecke volt, kár, hogy a színészeknek kellett benne szenvedni. Én is szenvedtem nyilván, csak én nem tettem ki magamat a placra, közvetlen, és nem ott szenvedtem. De ennek pillanatok alatt feldolgoztam a tanulságait. Az az igazság, hogy nem volt benne egy olyan átütő gondolat, egy olyan erős gondolat, ami ezt az előadást érdekessé tudta volna. De gyakorlatilag ott kerested a formáját. Igen, kerestem, a formával voltam elfoglalva. Értem. Tehát emlékszem, hogy volt benne egy ilyen erotikus jelenet, és nem azzal foglalkoztam, hogy ennek az erotikus jelenetnek a eszmei tartalma micsoda, hanem a megjelenésével foglalkoztam, hogy mit csináljon a lábával, meg ilyen hülyeségekkel foglalkoztam, ami egy marhaság, mert hogyha rájössz az eszmei lényegére, akkor magától fog jönni hozzá a forma. És akkor az Antigóné viszont sikeres volt, az a második elem. Igen, abban már az volt. De mindig az van, hogy amikor a Bagosi Laci, akkor itt Pécsen, én nagyon sokára azt mondom, az Antigóné és a tettje. Hát igen, az nem a tettyén volt. Ja, de igen. Az a második verziója volt az Antigónénak, az amikor a Tónival csináltuk meg a táncos Antigónét. Tehát ott tulajdonképpen a Kircsi Laci csinált hozzá zenét, egy ilyen görög, hát nem teljesen görög, de az a fajta lüktetés, egy ilyen inkább balkáni lüktetés, és tulajdonképpen ezeket az érzelmi állapotokat, az Antigónét, a Kreónét és a többi szereplőnek az érzelmi állapotait táncolták el, meg a tömegé, a kar szerepét töltötte be a tánckar. Annak a kórusnak a szövegét,
vagy szerepét, akik a darabba a kart jelenítik meg, akik ugye rezonálnak a Kreonnak az intézkedéseire, akik rezonálnak a másik, a főszereplőknek a lépéseire is, akik intik, óvják, vagy elfogadják, vagy tartózkodnak. Tehát ezt a tömeget jelenítettük meg táncba. Uh-huh. És hát ennek volt egy ilyen, az is a Kriegnek a hatása nálam egy ilyen óriási nagy lepel, ami a Kreonnak a leple volt, a királyi palástja, hogy úgy tetszik, ami olyan nagy volt, hogy az egész birodalmat, hogy úgy mondjam, beterítette. És akkor ez alól a lepel alól jöttek ki, meg bújtak a lepel alá, meg ezt a leplet rázta a tömeg, attól függően, hogy éppen milyen érzelmi vagy gondolati síkon folyt a történet. És hogyha azt nézzük, akkor azt lehet mondani, hogy akkor volt egy a színházi cseppeket megkapó anya, tehát anyától, igen. Aztán volt a bécsi, aztán volt a mágocsi kör. Igen, ami teljesen autodidakta módon csináltam, szóval azt, amit a Bécsitől tanultam tulajdonképpen, de az csak a formai része volt. A tartalmi része az teljesen váratlanul jött, bár annak is ahhoz is a Bécsinek van köze. Szóval a bécsi magyar órákon nagyvilágot, újírást, stb. Olvastatott a diákjaival. Engem ugyan nem tanított, de miután hallottam tőlük, hogy ez a trend, akkor én is elkezdtem ezt olvasni, és hát ha jól emlékszem, a nagyvilágban találtam ezt a darabot. Uh-huh. És a dolgok olyan szerencsésen jöttek össze, hogy egy szombathelyi iskolatársam, amikor oda jártam könyvtár szakra, egy szombathelyi osztálytársam, aki valahol Tolnában csinált egy ilyen falusi irodalmi színpadot, Szexárdon volt egy ilyen találkozó, és átmentünk megnézni. És azt hiszem a Mrozseknek a Nyílt tengeren című darabját játszották, és ott jelentek meg ilyen fehérre festett arcú figurák. És tulajdonképpen az volt az utolsó lökés. Hogy akkor ezt az irányt fogom fölvenni. Uh-huh. És akkor ott volt a mágocsi kör, és ez azért illet igen? nagyon mágocsra, mert ugye ez a maszk, ez picit szükségtelenné tette a szereplőknek a mimikáját, tehát a színészi felkészültségét nem igényelte. Tehát eltakarta az arcot, tulajdonképpen egy maszk volt. És akkor ezzel nyertél is? Nyertem is, nyertem vele csak, mert nem kellett a szereplőknek megerőszakolni magukat olyan feladattal, amit amúgy nem tudtak volna színészileg megoldani. Egy picit most ugrok, de csak azért ugrok, mert kíváncsi vagyok valamire. Most Pajta Színházazol is. Igen. Tehát gyakorlatilag, ugye az egy most új program, igen. De most nem is ez a lényeg, hanem vidék akkor, vidék most. Tehát mégiscsak egy vidéki településen vagy, mint ahogy Mágocs, bár város igen. volt, meg város most is nem, Mágocs. Akkor nem volt akkor még nem volt város? Nem. De hogy gyakorlatilag ugyanúgy motiválható? Tehát ugyanúgy működik? Vagy miben változott az a dolog, hogy akkor, amikor a fiatalok vagy egy falu közössége nekiáll színházat készíteni, és most, amikor nekiáll? Hát ez, amit most csinálok, ez inkább arra hajaz, amit az édesanyám csinált annak idején. Az még az 56 előtt, meg a Kádár korszaknak az elején. Ez a közösség, amit egy színház összetart? Igen, amit egy falusi közösség, amit a pedagógus tart össze, mert a pedagógus volt a falunak a mindenese. Tehát, szellemi gondozója. Igen, tehát a könyvtárostól, művelődési háztól kezdve a művészeti csoport vezetésen át, mindent ő csinált, és a falu egyöntetűen teljes spektrumában vett részt. Tehát a gyerekektől a legöregebb emberig részt vettek ezekbe az előadásokba. Most falun ugyanezt az állapotot éltem meg, Vásárosbécen például, ahol tényleg a legöregebb ember is ott volt a színpadon, és a pici gyerekek szinte, ilyen 6-7 éves gyerekek,
és most ezt élem meg Ligeten, de ezt éltem meg Szászváron, ugyanilyen volt Almamelléken, talán Pelérden nem, de ott is a falunak egy széles skálája, és ebben beletartozik az értelmiségtől a kétkezi munkásig mindenki. És nagyon jó figurák, nagyon jó hangok jönnek elő. Az a színház, amit mi csináltunk Mágocson, az nem hasonlított erre a fajta színházra. Se a mostani Pajtára, se a régi műkedvelő falusi színjátszásra, amit az édesanyámmal csináltunk. Ez egy merőben más, faluhelyen szokatlan, csak fiatalokra épülő színházi vállalkozás volt, amit szerettem volna akkor továbbfejleszteni, hogy egy falu színházat hozzunk létre, mert már el is kezdtük, hogy jártuk a járásba a különböző településeket, és vittük el ezeket az előadásokat, és amiket csináltunk. És hát azt szerettem volna, hogy úgy működhessünk, mint egy, egy megyei első osztályú futballcsapat. És ebben a futballcsapatban volt olyan figura, aki Mágocsról, aki színházzal foglalkozott későbbiekben is? Ja, később volt. A Csutora Feri az utánam jött, amikor bejöttem Pécsre, utánam jött, és nem csak a színház, mint alkalmazott volt, hanem színészként is nagyon sok előadásba játszott. És ez a mágocsi színkörből még találkozzol néha valakikkel? Vagy hát már nem igazán, de abból a színkörből a Ságodi Gabi az a Színművészeti Egyetemnek a beszédtanára lett, és hát a Csutora az jött velem, de a többiek azok úgy szétszélettek a világban. És tehát, hogy szerinted ennek a közösségnek mit adott akkor az életéhez a színház is, hogy az van valami, amit úgy gondolsz, vagy úgy látsz, hogy az életben használhattak belőle? Most csak a pedagógiai olvasatra vagyok kíváncsi, hogy volt őszintén szólva nem tudom, mert követnem kellett volna az ő élettörténetüket. Hát már jó néhányan meghaltak közülük fiatalon, és hát nem igazán tudom, a falusi embernek, a mágocsi embernek, most már városi embernek a emlékezetében nagyon benne vannak ezek az idők. Tehát amikor Mágocson is csináltam ilyen faluszínházi programot, vagy mi a fenét, Pajta színházi programot, és akkor megjelentek idősebb emberek ebbe a programba, és nagyon szeretettel emlékeztek erre vissza, meg amikor a bündeltáncot játszottuk a Mágocson, és akkor rengetegen jöttek el, mert hogy én játszom benne. Szóval mély nyomot hagyott ez bennük. Elsősorban nem csak a színház, hanem akkor én az egész, a fiatalságnak az egész életét ott felforgattam. Tehát ott mindenféléket csináltunk, ami a művészethez közel volt. Ifjúsági klubot csináltunk, és abban filmeket néztünk, televízióban néztünk műsorokat. Szóval sok közös buli volt, amit csináltunk, és olyan fesztivál, hegyháti beat hangversenyt csináltunk, vagy mit tudom én, Baranya megyei színházi fesztivált csináltunk, a Stencerék akkor még a Sződi Szilárddal jöttek oda. Tehát baromi mozgalmas és fiatalos volt ott a mágocsi kulturális élet ettől. Mindenkit, akit elmondtál, alkotótársakat, vagy akik hatást gyakoroltak rád, vagy hogy dolgoztál velük együtt, egyik őjüket nem ismertem, csak személyesen összesen. Ugye még anyukáddal is voltak jó kis beszélgetéseink. Kit nem ismertél? Az Ekk Imrét. Ekk Imrét nem ismertem? Nem ismertem. Hozzá már nem volt szerencsém. De hogy gyakorlatilag lehet azt gondolnom, hogy, vagyis azt nyilván tudjuk, hogy ők már nincsenek, de hogy ott volt egy nagy változás, hogy kimentek ezek az alkotótársak mellőled? Hát ez valószínű. Ez valószínű, mert hogy mondjam neked, a dolog úgy kezdődött, hogy nyilván én egyedül valamilyen szinten műveltem a színházat, mint szakmát. Mert amikor
ők csatlakoztak hozzám, akkor nyilván azért csatlakoztak hozzám, mert láttak benne potenciált. Tehát amikor az Eck Imrét megbízták azzal, hogy csináljon egy balettközpontú, táncközpontú nyári színházat, akkor mindjárt hozzám jött. És közösen csináltuk. Ugyan én is beadtam, de beadtam egy olyat, amit közösen dolgoztunk ki az ő nevében. Egyébként mindent a továbbiakban így csináltunk, hogy közösen beszéltünk meg minden dolgunkat. Nagyon jó volt az Imrével együtt dolgozni. Úgy éreztem, hogy nagyon, a Bécsi után ő volt az az ember, akiről úgy éreztem, hogy kedvel engem, hogy szeret engem. Hogy... De ott még olyan, mint úgy beszélsz róla, mint hogyha státuszban te egy kicsikét alatta lennél, vagy hogy mint hát alatta is voltam. De hát figyelj, hogy mint hogyha mentorod lett volna, akkor így hát igen, hát nyilván alatta voltam, mert hozzá képest nagyon fiatal voltam, most nem a Kossuth-díja miatt voltam alatta, de hát ő alapította a Pécsi Balettet 61-ben vagy 62-ben, akkor voltam én első gimnazista. Hát messziről néztem, talán középiskolás koromban nem is láttam balettet. Hát ehhez képest a Tóni meg gyakorlatilag... Hát a Tóni meg az én korosztályom volt. És a Tóni nagyon jóba volt az Eck Imrével, és az Eck Imre megint csak arról szólt ez a dolog, hogy az Eck Imre a Tóninak a táncanyagát használta a saját művészi koncepciójának a kiteljesítéséhez. És nagyon... Sok ember gondolatisága szervesült egy. Így van. És akkor nem úgy működött ez nálunk, hogy na, akkor te megcsinálod a koreográfiát, és akkor te meg a zenét, és akkor én majd jövök és megrendezem. És hanem, kettőre akkor jövök. Igen. És hanem szószoros értelmében műhely volt. Leültünk a Tetje vendéglőbe, vagy akárhol, és dumáltunk róla. Tóni mondta, hogy akkor így, meg úgy, meg amúgy, én mondtam, de fölállt, nem? Hát persze, hát ezek nem ilyen akadémikus beszélgetések voltak, hanem mondtuk egymásnak a hülyeségeket, az okosra, és akkor így megtaláltuk. Emlékszem, amikor Székelyfonót csináltuk, akkor a Sárosi Pista írta át, az orvosi író írta át a librettót. És bementünk a szív, akkor még nem volt szívcentrum, hanem a kardiológiára, és ott ügyelt éjjel, és akkor éjjel a Tóni, meg ő, meg én, ott csűrtük ezt a történetet, hogy akkor a szerelemről így, meg úgy, meg amúgy, és akkor vitatkoztunk, veszekedtünk, Tónival nagyon jókat lehetett veszekedni, és akkor ebből... De igényelte is szerintem. Persze, kikristályosodott egy koncepció, amit így távolról megfigyelt, a Sáros, és szépen irodalmi formába öntötte. Vagy a Kircsi Laci, amikor látta a mi húzakodásunkat, tehát nyilván én mondtam az eszmeiségét a történetnek, a Tóni meg mondta az emóció részét, hogy akkor fölrobban a tánc, és akkor bejönnek így, és akkor ehhez, meg hát ismerte a Tóninak a világát, és akkor ehhez tudta megcsinálni a zenét. Vagy a képzőművészetben, a Bachmann, az is ott ült velünk, és akkor látta ezeket a izékat, és akkor kitalálta ezt a tölgyfát. Vagy mit tudom én, a Pincehelyi, nagyon sok képzőművésszel dolgoztam, a Pincehelyi az Antigónénál kitalált, baromi egyszerű díszlet volt, egy ilyen ferde játéktér volt, és a háttérben pedig ilyen fehér vászoncsíkok voltak, mint az oszlopok, a görög oszlopok, és a fekete és a vörös dominált a színvilágában, meg a fehér. És hát ezek, vagy a Gellért Bruno, aki a gőzfürdőbe csinált egy teljesen ilyen koncept díszletet, egy hihetetlen érdekes jó díszletet. Nagyon sokat dolgoztam együtt képzőművészekkel, és nem úgy, hogy akkor megrendeltem, és akkor hozott egy vázlatot, és akkor vagy tetszett, vagy nem, hanem beszélgettünk, eljött, én is elmentem a műterembe, szóval sokat voltunk együtt. És akkor igazából, ugye most egy picit próbálom oda keríteni, hogy és akkor voltatok már csak ketten a Tónival. Igen. És gyakorlatilag most itt ülünk egy csomóan, már úgy, hogy mögöttünk van egy Komlóci Zoli, én is itt ülök veled szemben, és vagy mi kerültünk a látókörödbe, és
nem? Tehát, hogy ez mert ott vagyunk, hogy 90-es évek vége. Igen, hát akkor ugye akkor az én színházi karrierem, ha tetszik, akkor megzakkant a szónak abban az értelmében, hogy motiválatlanná váltam. Abban az értelmében először, aztán meg kiment alólam a színház nyilván. Most, hogyha nem tudom, hogy mi lett volna, hogyha arra van lehetőség, de hát aztán rájöttem, hogy a színházban nincs ilyen, hogy van mint egy anyaöl, hogy körbevesz, és amíg el nem múlik a vihar, addig ott ölelget. A színház ez nem így működik. Na mindegy, a lényeg az, hogy aztán mikor kezdtem éledezni, akkor számot vetettem azzal, hogy én egy új ízét nem tudok indítani, egy új kis színházat, vagy egy új nyári színházat, vagy bármit, hanem körülnéztem, hogy akkor mit lehetne. Viszont a motivációt volt, hogy csinálni. Igen, hogy csinálni kell valami színházat, igen. És akkor tulajdonképpen láttalak a te előadásaidat láttam, és akkor mondtam az ifjúsági házba, hogy akkor na, ezeket a srácokat be kéne hozni ide. És akkor ami onnan tőletek jött, abban igazából nekem nem a szellemi munkám volt a döntő, hanem az, hogy teret nyitottam nektek. Tehát, hogy tudjátok, hol csinálni ezeket a dolgokat. És aztán én is örömmel vettem részt ebben, mikor már később én is szellemileg is benne voltam a dologban, akkor örömmel vettem részt, és egy kicsit, ha nem is tudtam teljesen visszafiatalodni, de egy kicsit fölvettem azt a tempót, amit ti diktáltatok. És aztán egy idő után már lehetett látni, hogy megy ez magától, most már nem nincs ilyen értelemben szükség, és akkor tudod, aki már nem csinálja, azt tanítja. És akkor művészeti gimnáziumban tanítottam, bár annak sokkal korábbi előzményei vannak, hiszen még a művészeti Nagy Lajosos időszak? Nem, a Lőveiben volt a művészeti, a tánctagozat, hát 50 éve alakult meg, és akkor ott kaptak helyet, és akkor az Imre meghívott engem oda tanítani. Színészmesterséget tanítottam a táncos lányoknak, és akkor, amikor átkerültek ide, akkor közben megszakadtam egy időre a kapcsolat köztünk, és akkor átkerültek ide, akkor az Urik Dóri hívott meg szintén a táncosokhoz. Hogy is hívják ott tanítani színészmesterséget, és akkor amíg ottan színészmesterséget tanítottam, egyszer csak a Fükke Marika mondta, hogy kéne csinálni egy drámatagozatot, és akkor ebbe már veled együtt belevetettük magunkat, és így jött létre a drámatagozat. Így jött létre, ahol most újra tanítasz. Ahol most újra tanítok. Egyébként az, hogy színházat akar csinálni az ember, vagy színházéledást létrehozni, és egy kicsit most a mába vagyunk, az akkor soha nem veszik ki egy színházi alkotóból, vagy ha kiveszik, akkor már nem színházi alkotó nyilván. Hát valószínűleg nem. Jó lehet nem szeretek színházba járni a szónak ebben az értelmében, szóval nem vagyok egy ilyen színházba járó faun, aki... Ez miért van? Ezt tudod? Nem tudom. Én csinálni szeretem, a színházat nem nézni. De most amúgy ott vagyunk, nem, hogy akkor, ha Isten az élet és minden nehézség nem megy nagyon ellenünk, akkor lenne 2 bemutató is idén, amiben dolgoznál. Igen. És most logikailag először... Hát mind a 2 olyan, amit még akkor kezdtem, még korábban kezdtem el dédelgetni magam. Van már legalább egy évtizede, hát nem mind a 2, a Lola. Az legalább egy évtizedes, ha nem több, amit kezdtem el. Na hát ennek is Lola azért... az egy családi, úgy családi történet, nem? Tehát, hogy minden gyerekeddel dolgoztál már színházban. Igen, csak a Rebekával még nem. Na de a történet előbbről indul, mert hogy mondjam, a holokauszttal van összefüggésbe, méghozzá olyan módon, hogy nagyon sok zsidó származású barátom volt a színházi működésem során. A lengyel Pali különösen közel állt hozzám, és hogy mondjam, nagyon, nagyon mélyen érintettek ezek a holokauszttal kapcsolatos élmények, mármint amiket olvasás élmények, amiket láttam meg, amiket néztem.
a Sault is, meg a többit is, és nagyon, nem tudom miért vonzódtam ehhez ilyen borzasztóan is. És valahogy véletlenül találtam erre a Lolára rá. Az igazság az, hogy kerestem egy ilyen monodarabot. És akkor így akadtam rá, és amikor elolvastam, és akkor a téma amúgy is nagyon megérintett engem, és akkor elkezdtem vele foglalkozni. Csak azt, amiket láttam, az valahogy nem elégített ki. Tehát nem olyat akartam csinálni, hanem az, hogy volt ez régen, mert arról szól ez az egész, hogy volt régen ott a Lola Blogban ez az egész történet. Hanem, hogy mit gondolunk erről ma? Hogy ma érezzünk-e ilyen fenyegetettséget? Hogy a fenyegetettségünkben a művészet tud-e nekünk segíteni, kezet nyújtani. És akkor találtam ki azt, hogy tulajdonképpen azt kellene csinálni, hogy egy mai fiatal lány, aki menekül az élet nehézségei elől, tök mindegy most, hogy ez milyen veszélyeztetés, az beesik egy ilyen régi színházi raktárba, ahol a színházi múlt ott van, plakátok, iratok, jelmezek, hangszerek, mindenféle formában. És ott ebbe a múltba lehuppan, megnyugszik, és elkezd ezzel foglalkozni. És amikor megtalálja a Lolának a leveleit, akkor rájön arra, hogy tulajdonképpen a veszélyeztetettség, ami ezt a régi múltban élt színésznőt űzte, az benne is megvan. És megpróbál belehelyezkedni ennek a régi színésznőnek a sorsába. És nem a Lolát játsza el, hanem saját magát játsza el, miközben olvassa ezeket a dolgokat, és elénekli nem a Lola-féle gesztusokkal, tehát nem színházi gesztusokkal, hanem az ő maga egyéni, egyedi hangján. És tulajdonképpen ez az, ami engem ebben a dologban baromira érdekel, hogy az élet tele van mindenféle megpróbáltatásokkal, és a művészet, ami körülvesz bennünket, hogyha odafigyelünk rá, hogyha belesüllyedünk a művészetnek a lényegébe, ha befogadjuk, ha közelengedjük magunkhoz, ha átengedjük magunkon, akkor ezt a veszélyérzetünket, ha nem is megszünteti, de fölül tud emelni rajta, célt tud adni nekünk. Mert ha célunk van, akkor a veszély elől is ki fogunk tudni térni, megoldást fogunk találni ellene, és így tovább, és így tovább. Szóval ez kicsit olyan dolog, mint hogy látom a saját félelmemet, és ezért tudom kezelni? Igen, pontosan. Meg azt látom, hogy nem csak én vagyok ilyen helyzetben, hanem mások is voltak ilyen helyzetben, és mások is megoldották ezt a problémát. Hiszen ez a Lola is a leveleiből kiderül, hogy elvesztette a szerelmét, aztán elvesztette az állását, mindenét elvesztette, és mégis talpra tudott állni. Igen, mégis talpra tudott állni. És a másik? Hát a háj darab az csak a teréveden jutott el hozzám igazából. Igen, de hogy mondjam, csak célba talált, mert imádom. Hát persze, imádom a hájt. Dolgoztam is vele, mikor furcsa módon ugye megcsinálta a Brechant-féle Paraszt Hamletnek a magyar verzióját, és akkor ezt a magyar verziót fordítottuk le horvátra, és a horvát színház mutattuk be, és akkor találkoztam vele, és akkor ejtett rabul a személyisége, a íráskészsége, a világlátása, azóta minden, ami hájtól jön, betű, azt én nekem el kell olvasnom.
És ez a kérdés, ez a házasság kérdése, ez meg baromi érdekes. Végülis én is elváltam, újra házasodtam. A körülöttem lévő emberek, barátok, ismerősök, nem tudom micsodák, hasonló cipőbe járkálnak. A Vörös Sándor is ugye azt írja, hú megházasodunk, hú meg elválunk, különböző gyermekekkel kísérletezünk, ha nem is úgy idéztem, hogy le van írva. Tehát egy nagyon érdekes, nagyon humoros, de nagyon mélyen, a problémát mélyen föltáró írás ez a darab, és ami meg megint nagyon izgat ebbe az előadásba, az a te igényed, hogy ezt két emberrel próbáljam megcsinálni most. Ez ellen annyit tudtam tenni, hogy becsempésztem a Stencer Bélát, a harmadikat, de azért, mert a Hájnak is a darabban nincs benne, de a könyv, amiből készült a darab, abban benne van ezek a budapesti hidak, és abban baromi szellemesen foglalja össze, vagy rezonál az itt fölmerülő kérdésekre. És annak idején is, miután ez egy olyan millióbe játszódik, ami egy kávézó, a főpincér jutott eszembe a Nádor kávéházról, ahol is Karcsi bácsi, művészeti élet. Ahol zajlott egyrészt a művészeti élet, és ahol Karcsi bácsi, a főpincér egy ilyenfajta figura volt, mint amit én a Stencerrel szeretnék itt eljátszatni, hogy mindenről mindent tudott, mindenkiről mindent tudott, de ha a Karcsi bácsival beszéltél meg valamit, azt mint hogyha a pincébe mondtad volna, az senkinek el nem mondta, de vigyázott rád, figyelmeztetett, ha arról volt szó. Alkalmasint még tartozhattál is, bár ez nem nagyon szokott előfordulni, de nem kekeckedett meg, nem, de remekül konstatálta a kapcsolatoknak a bonyolultságát, és nagyszerűen alkalmazkodott hozzá, és imádtunk oda járni. Na hát ezeket a bölcsességeket a Bélának a szájába szeretném adni. És akkor így állna össze a dolog. Igen. Egy kérdés, csak kíváncsi vagyok, tényleg ilyen utolsó, annyira nem ide tartozó, de akkor a Karcsi bácsi a lelke volt ennek a helynek, és lehet, hogy nem tudom, hát nekem a Nádor csak ilyen figyelj, belül a lelke volt, az biztos. Tehát az, hogy ott a pincérek hogy viszonyultak a vendéghez, az a Karcsi bácsi műve volt, az tuti. Hogy üzemszerűen ki volt a háttérben, hogy ez a Nádor kávéhez így tudott működni, hogy csóró diákként is ott tudtam, hogy is hívják volna, sörözni, vagy ott tudtam valamit falni, a kocsonyát például, és akkor, amikor még kezdődiák voltam, akkor Karcsi bácsi elmagyarázta, hogy kell ezt csinálni, vagy elmagyarázta, hogy kell csinálni a tatárbifszteket. Ilyeneket ettünk ott, diákként. És Karcsi bácsi nem csinált, nem kérte a személyigazolványunkat, és így tovább, és így tovább. Viszont egy olyan hely volt, ahol soha nem randalírozott senki, nem voltak kocsmai verekedések, nem volt. És az egész városnak az intellektuál, művészeti, minden szempontú élete ott, ügyvédek, művészek. Hát gyakorlatilag akkor ez lesz egy kicsit áttemelve a Hájba is, nem? Hiszen hát igen, persze. Egy ilyen helyet akarsz létrehozni. Pontosan, igen. Csak Stencerre. Pontosan, igen.